Sziasztok! Szia. Ugye most bemutatta a Samsung a Így van. Galaxy S8 Plus. Mik a főbb újdonságok, mit lehet róla tudni? Hát szerintem az első és legfontosabb az maga a kijelző a készüléknek. Ez a teljesen új, bocsánat, feloldom gyorsan a szememmel, mert így egyszerűbb, jobban fogjátok majd látni. Az új Infinity Display, amit itt láthattok, ami gyakorlatilag egy teljesen keret nélküli design, és hát szerintem magáért beszél, hogyha így ránéztek a készülékre, akkor tényleg olyan, mintha az egész eleje a készüléknek gyakorlatilag egy teljes kijelző lenne. És hát az ehhez kapcsolódó innovációk, amiket beletettünk a készülékbe, a nyomásérzékeny home gomb, ami még akkor is működik egyébként, hogyha ki van kapcsolva a készülék, és csak itt nyomom meg, bármikor érzékeli nyomásra, illetve maga az előlapi előoldalra telepített arcfelismerő és irisfelismerő kamera, amit ugye az egyik előző készülékünkben, ami sajnos már nem elérhető a piacon, de benne már egyébként debütált. Illetve hát ez a fantasztikus, új, kicsit talán szokatlan 18:9 képarány, amelynek segítségével, illetve hát itt tényleg látható, minden tartalmunk gyakorlatilag életre kell. Igen. Hardveresen mik az újdonságok még? A kijelzőn kívül, ami újdonság és ami ugye Európában fontos lesz, ez a Samsung Exynos 9 Series, ez a 8895-ös típusszámmal ellátott processzor, ami a világ első 10 nanométeres gyártás technológiájával készült processzora. Ez nem csak gyorsabb, mint az előző, nem csak teljesítményben és grafikus teljesítményben gyorsabb, viszont sokkal energiatakarékosabb is, mint az előző generációs testvére. Ennek segítségével nyilván a teljesítmény is növekedett. Olyan dolgokat tudunk elérni, mint például az itt látható DeckStation-nel, gyakorlatilag egy asztali operációs rendszerhez hasonló környezetben tudunk munkát végezni, vagy egyéb multimédiás tartalmat fogyasztani a nagy kijelzőn, vagy HDMI segítségével. A készülékbe egy 12 megapixeles dual pixeles hátlapi kamera került, amiben egy újfajta technológia található, amelynek segítségével a sötétben készített képeknél úgynevezett ilyen motion processing technológiával több képet csinál, és azokat próbálja a kamera egy kicsit még élesebbé tenni. Tehát próbálgattam, tesztelgettem, egyébként tökéletesen működik, majd remélem ti is hamarosan a kezetekbe vehetitek a készüléket, és ti is megláthatjátok. Valamint az előlapi kameránál növekedett a felbontás, itt 5-ről 8-ra, illetve kapott egy villámgyors autofókuszt itt is. Ez azért jó, mert nagyon sok ember csinál magáról úgynevezett selfie fotókat, és ezek nyilván jól jönnek. Legtöbb esetben ezek a képek, illetve a legtöbb telefonnak az előlapi kamerája nem tartalmaz autofókuszt, és ez mindenképp egy olyan trend, amit mi látunk a Samsungnál, hogy az emberek most már szinte gyakorlatilag, hát egy érdekes kimutatáson, hogyha megnézzük, hogy mi a gyakoribb kamera, a hátlapi vagy az előlapi egy készülék életciklusában. Illetve ami fontosabb hardware-es változás, hogy USB Type-C-re váltottunk a készüléknél, ami egyébként ugye képet, hangot, adatot, mindent átvisz. Megmaradt sokak örömére a háromfeles jack csatlakozó. A készülékben ez egyébként egy AKG fülest adunk, egy majdnem azt hiszem 30 000 forint értékű AKG headsetet adunk, ami a gyári csomag teljes része lesz, minden S8 tulajdonos és S8 Plus tulajdonos ezt fogja kapni. Illetve a készülékben egy 32 bites Digital Audio Converter található, ami támogatja azt hiszem 32 bites UHD kodeket is. Tehát a FLAC és egyéb audiofil felhasználásra is tökéletesen alkalmas a készülék. 64 GB-s belső memóriával jön, ami szintén bővíthető akár 250 GB-os microSD kártyával, és ugyanúgy megmaradt a vízállósága a készüléknek, amit az eddigi Galaxy zászlóshajóknál már megszokhattak a felhasználók. Az ujjanyomott alsó pedig előről ide hátra került, de ezzel ugye nem vesztettük el a középső gombot, ez az, amit az előbb mutattam az Infinity Display-nél. Ez a gomb, ez akár be van kapcsolva, akár látszik a soft key, akár nem látszik, ez minden esetben működik, akár videót nézek, akár fizikailag is látom a gombot, és ez egy abszolút új és szuper innováció. Egy rezgőmotor van ide az aljába beépítve, ennek az érzékenységét tudja állítani a felhasználó, tehát aki mondjuk azt szeretné, hogy erősebben kelljen megnyomni, hogy véletlenül ne nyomjon rá,
az abszolút ezt is tudja, illetve például játékoknál bekerült egy ilyen edge védelem is, tehát hogy játékok közben ne legyen az, hogy az edge képernyőt itt véletlenül hozzáér az ember, vagy megnyomja véletlenül a gombot, stb. Tehát gondoltunk, én úgy gondolom, hogy szerintem mindenkire, amikor ezt a készüléket fejlesztettük, illetve ugye mivel ekkora kijelzőn van, a multitasking egy teljesen új magaslatba emelkedik, amit szerintem az S8 Plus-nál tudok a legjobban kihangsúlyozni, ugyanis ez már az a méret, amivel minden alkalmazás, akár meg is mutatok egy nagyon egyszerű példát, mondjuk ha YouTube videókat akarok nézegetni, akkor most már képes vagyok arra, van az úgynevezett SnapView, amelynek segítségével nagyon egyszerűen tudom állítani azt, hogy az alkalmazásnak melyik részét szeretném mondjuk multi-windowba tenni, és mondjuk miután megvan ez a videós rész, szeretném folytatni mondjuk nem is tudom mit csinálni, mondjuk a Play Store-ba böngészést, és akkor elindítom a videót, itt fent látjátok, ez fut, közben pedig gyakorlatilag egy óriási kijelző elérhető számomra, ahol ugyanazokat a dolgokat tudom csinálni, amiket normál esetben csinálni, de még közben megy ott a videó a háttérben. Ez mindenképpen egy szuper jó fejlesztés. Az Edge képernyő és egyéb funkciói ugyanúgy megmaradtak, illetve a Note-ból áthoztuk ide azokat a funkciókat, amelyeket úgy gondolunk, hogy a ceruza nélküli használatnál hasznosak lehetnek. Ez például a kijelző rögzítése, különböző formátumokban, animált gifet tudunk rögzíteni és mindenféle egyéb dolgot. Láttuk a bemutatóban az arc felismerő Igen. részét is. Az mennyiben másabb, mint az Iris féle mód? Az arcfelismerés, azt is meg tudom szintén mutatni, ezen a készülékemen be van állítva. Egyszerre tehát választani kell, vagy az Iris működik, vagy az arcfelismerés. Mindegyiknek megvan az előnye, meg a hátránya. Az Irisnek az az előnye, hogy nyilván egyedi, az 3 hónapos korunktól egészen a halálunkig ugyanaz, nem változik, ugyanúgy, mint az új lenyomatunk. Még ikreknél sem lehet 2 ugyanolyan Iriszt felismerni, illetve ami még fontos, hogy sötétben is nagyon jól működik, mivel infrában egy infravörös érzékelő van, ami pásztázza a szemünket, tehát nagyon-nagyon sötétben, akár nulla világítással is fel tudom oldani. Az arcfelismerőnek pedig az az előnye, hogy nyilván ezt mindjárt láthatjátok is, tök egyszerűen, hogyha itt benyomom akár a középső gombot, akkor a készülék ugye front kamerája rám néz, és akkor felismert, és egyből oldja fel. Nagyon hasonló az Irishez, nem nagyon tudok igazából különbséget tenni a kettő között. Ez egy újfajta érdekes módja szerintem a készülék használatának. Volt már ez, csak az sötétben nehezebb, igen, mert ugye a kamerának ugye nyilván ott nem lát sötétben. Ebből a szempontból én az Iris-t egyébként egy fokkal előnyösebbnek gondolom, de akinek mondjuk az arcfelismerés szimpatikusabb, az ugyanúgy használja, és ugye mindezt úgy, hogy igazából 3-at használhatunk egyszerre, tehát mindig van egy PIN kód, vagy egy jelszó, vagy egy minta megadva, emellé társul vagy az új lenyomat, és vagy az Iris és az arcfelismerés. Tehát igazából az új lenyomatunkkal, PIN kóddal, vagy húzással, vagy iris szkennelővel. Tehát igazából nagyon-nagyon sokféle biztonsági módot adunk a felhasználóknak, hogy ezt tudják használni. És még bemutatott más termékeket is, ugye? Igen. Szerintem a legnagyobb újdonság az egyik a DeckStation, amit itt láttok, melynek segítségével, amit már beszéltünk, egy teljes desktop környezetet tudok teremteni, ami akár munkára vagy multimédiás tartalomfogyasztásra is alkalmas. Ennek egy HDMI kimenete van, bármilyen HDMI-vel rendelkező kijelzőt rá tudok kötni, a 1080p-ig támogatja ugye itt a felbontást. Van egy Ethernet csatlakozó, hogyha belső hálózat vagy egyéb dolgokra szeretném ezt a portot használni, illetve 2 USB, amire bármilyen vezetékes vagy vezeték nélküli rádiós antennát rá tudok kötni, és nagyon egyszerű és nagyon stílusos a kialakítása, illetve a tárolása. Bejelentettük az új Gear VR-unkat, amihez most már egy kontrollert is adunk, ami most fizikailag nincs nálam, de ez is tök szuper, amivel még egyszerűbben lehet VR-ban navigálni, illetve irányítani a készüléket, valamint nagyon sok játék fog majd érkezni hozzá.
illetve magát a kontrollert elérhetővé tettük, hogy akinek már van VR-ja, az utólag is meg tudja vásárolni, akár a régebbi készülékeihez. Ugye kompatibilis az új VR-unk is egyébként S6-ig visszafelé, tehát nem csak az S8-on lehet használni, illetve az új generációs 360 fokos kamerának a második verziót, a 2017-es 2017 Edition, vagy Galaxy Gear 360 2017, ez a hivatalos neve a készüléknek, ami, mint láthatjátok, egy kicsit kompaktabb, mint az előző volt. Adunk hozzá egy ilyen nagyon egyszerű kis strappet. Ez a kis gumigyűrű, ennek segítségével bármilyen felületre le tudjuk tenni, és megakadályozva ezzel azt, hogy teljesen eldőjön. Egyébként az alsó rész kialakítása az egy ilyen erősebb gumi, hogy stabilitást adjon neki. Ugye standard csatlakozója van, tehát bármire rá tudjuk tenni, akár egy fotóállványra, akár a sisakunkra szeretnénk, illetve akár egy selfie botra, bárhol tudjuk használni. De maga a készülék kialakítása pont olyan lett, hogy nagyon egyszerűen lehet egy kézben tartani, nem kell hozzá külön mountoló rész, és szuper könnyen itt található a kioldógom, nagyon egyszerűen tudok vele fényképeket készíteni. És ami nagyon nagy újdonság ebben a kamerában az az, hogy először livestream képességgel ruháztuk fel, ami azt jelenti, hogy 360 fokban képesek vagyunk élő adást közvetíteni, vagy számítógéppel, vagy a Galaxy S8-unk, illetve későbbiekben akár több készüléket is támogatni fog, S7, A-széria, illetve iOS eszközökkel is fog működni, bizonyos funkciók nem lesznek majd ott elérhetőek, de nagyon egyszerűen és nagyon könnyen tudunk élő közvetítést indítani, akár Facebookra, akár YouTube-ra. Ez a jelenlegi két platform, amit támogatunk. Mikor lehet kapni a telefonokat, és milyen áron? A készülékek március 28-ától előrendelhetőek, azaz ma estétől egészen 20-áig, és aki előrendeli a készüléket, az a 28-ai indulás előtt 8 nappal, azaz április 20-án megkaphatja a készüléket. Kettő készülékünk van, ugye a Galaxy S8 és az S8 Plus. Az S8-nak a ajánlott bruttó fogyasztói ára az 274.990 forint, a Galaxy S8 Plus pedig 299.990 forint. És a hivatalos indulás az április 28 péntek. Minden szolgáltatónál és a független piaci partnereinknél elérhető lesz, nyilván a szolgáltatói árazások azok az előfizetések tükrében változhatnak, érdemes megnézni őket a partnereink weboldalán, illetve a tartozékaink is egyszerre fognak érkezni. A Gear VR kontrollerrel ez egy picit hamarabb elérhető lesz, mint az S8, nyilván ugye a visszafelé kompatibilitás miatt. A DeX, illetve a 360-as kamera az április utolsó hetében körülbelül az S8 indulásával együtt elérhető lesz Magyarországon.